köszönöm, hogy eljöttek ezen a szép vasárnapi délutánon. Egy kicsit a dobolással kapcsolatban, hogy is mondjam, élményeket gyűjteni. Erről a dobolás technika oktató műhelyről egy pár mondatot. Ez az én régi gyermekkori álmom volt, hogy létrejöjjön. Ennek a története annyi csak, hogy régebben, ez a 70-es éveket jelenti, nem voltak még olyan információk, mint ma, és most a vidékről beszélek, nem pedig Budapestről, hogy az a játéktechnika, amit ma itt játszunk, ez még nem volt megtalálható. Tehát sokkal alacsonyabb szinten, pontosabban azt mondanám, hogy más arculattal tanítanak, nem csak akkor, hanem ma is az állami zeneiskolákban, amit használnak kottaanyagot és egyáltalán a zenei irányvonalat, az a szimfonikus, klasszikus zene iránya. Ez akkor tudatosult bennem, amikor tanítottam még 2004-ben a zeneiskolába, de előtte már ugye hivatásos katonazenészként 87-től 2004-ig Kalucsán dolgoztam, főállású zenészként, és már ott is kezdtük kutatni azokat a dobolás technikával kapcsolatos kérdéseket, hogy lehet az, hogy egy debreceni katonazenekari fesztiválon az amerikai, francia, német és lengyel dobosok mindenki többet tud, és valami fergeteges, érdekes játékot, módot csinál, míg magyarok nem ismerjük ezt. És kutatások után végül is kiderült, hogy ez a rudimentál játék, ami egy kicsit más, mint maga a klasszikus oktatás, és visszatérve a zeneiskolához, ott jött teljesen az felszínre, hogy a gyerekeket más érdekli, mint amit tanulnak. Tehát nekem ott volt 20 gyerekem, de a zöld könyv alapján, amit tanítani kellett, az nem igazán volt vonzó erő a gyerekek számára, ezért meg kellett osztanom azt, amit tanítottam, mert őket ez a bizonyos dobszerelés érdekli, ami az ottani tanításrendszerről kb. 6. év végén van. Tehát elkezdtem ezzel mélyebben foglalkozni, és az a lényeg, hogy megírtam egy dobolástechnikai könyvsorozatot, ez 8 részből áll, ezek le vannak védve, és ebből tanítom azokat a dolgokat, amit a gyerekek előadnak, és vannak olyan kis csoportjátékok is, amiket én írtam, ebből fog majd hallani első számként egyet, amiben most föl is kérem akkor a játékosainkat, akik ezt majd meg fogják nekünk mutatni. Akkor mindenkinek nagyon kellemes délután, jó szórakozást kívánok ehhez a dobolásos délutáni műsorhoz, és akkor megkérem a kis szereplőinket, hogy jöjjenek ki. Luca, Boti, mondom, Sipicki Zalán, Ákos, bocsánat, nem tudjátok, a Stick Secret 4-essel kezdünk. Jó? Noel? Gyertek.
Oké, nagyon szépen köszönjük, most csodálatosan jó volt, és tetszett. Ugye ezek a műsorszámok bizonyos kis grúvokat takarnak, tehát popot, egy kis rockot, ez egy kis metálos zene volt, és nem várjuk végig az egész számot, mert ez eléggé hosszú lenne. De ahhoz, hogy egy picit belepillantsunk, ehhez nagyon-nagyon tökéletes és szuper. A következő műsorszámunkat megint nem fogjátok kitalálni, kitől halljuk. Ő nem más, mint Hévízi Tamara. Szépen köszönjük, Tamara, ez nagyon király volt. Ugye a Tamara egy nagyon sajos zenét játszott, ez a blues. Nagyon szépen köszönjük, Tamara, király volt. Szépen köszönjük! Hát Ákostól a rock saplét hallottuk, mondhatnánk, hogy bugi, a rock and roll irányában mutató lassabb zenei műfaj. Nagyon szépen köszönöm. Ez igen. És akkor Ákos után következik az egyik kedvenc tanítványom, Ler Attila. Hol van az Attila? Itt az Attila, gyere! Szia Attila, hogy vagy? Jól. Király! Mit hoztál magaddal? Egy rock blues, rock balladát, ugye? Igen. Oké. Akkor válasz egy hangszert, és meghallgatunk téged. Nagyon szépen köszönjük Attila ezt a rövid kis bemutatót. Ez az egyik nagy kedvencem, ez a lassú rock zene, mert ez egy teljes, hogy is mondjam, harmonikus mozgást igényel, amikor valaki ezt táncolja. Oké.
Nagyon szépen köszönjük Goti fergetegesen Jézusikai az a kis darab. Ez egy pop-rock zenei darab volt. Köszönöm szépen, foglalj helyet. Nagyon szépen köszönjük ezt a fergeteges country zenét, mert hogy legalább ezt is megismertük. Ádám, gratulálok! Foglalj helyet! És akkor következik egy következő előadónk, aki nem tudja, hogy ő fog következni. A kisfiam Kárász Noel, aki tavaly az előző dobos táboron úgy döntött, hogy szeretne ő is a dobolás mélységébe bele, hogy is mondjam, látni. No hát, hogy mi az a nagyon szuper zen, amit készített nekünk mára, ha megtalálom a zenét. Megvan. Figyelj! Állítsalak téged, és ez nagyon fáj nekem, amikor ilyen jó kis zenék szólnak. Hát az az igazság, hogy mindenkinek csak ilyen rövid idő adatot. Oké, nagyon szépen köszönjük Zalán. Ez igen, nagyon szuper volt. Ugye most átfogalmazunk egy kicsit a rock, a hard rock, a metal zene irányába, és akkor most a te zenéd után következik Csaba Levente, aki majd egy lassú metált játszik nekünk. Szia Levi, gyere ide! Szeretnék kérdezni tőled, csak annyit, hogy például hogy vagy? Jól. Szuper. És ki jött veled ma? Mama, papa, meg szüleim. Hát nagyon örülök neki. Bízom benne, hogy ő nekik is nagyon fog tetszeni ez a mai műsor. Kérlek téged, hogy válasz egy hangszert.
Oké, nagyon szépen köszönjük, szóval ez volt a Megháló. Köszönjük, foglalj helyet, és akkor jön a legbátrabb hölgy dobosunk, a Vörös Réka. Gyere csak! Ugye te 1 hónapja kezdtél, és az én rábeszélésemre mondtam neki, hogy itt a helye, mert hogy ő olyan ügyes, ezért bevállalta. Na ez az igazi nagy dolog. És hogy vagy, Réka? Remekül érzem magam. Ennek örülök. És ki jött veled? Drága jó szüleim, húgocskám, illetve hát hű pajtársam és fegyverhordozóm, barátom Tamás. Na hát akkor mindenkit üdvözlök, köszönöm, hogy itt vagytok. Nagyon szépen köszönjük, Réka, legfőképp a bátorságodat, amit megmutattál mindenkinek, hogy ezt hogy kell csinálni. Mondhatnám, hogy én is tanulok ebből, meg mindenki, aki itt van most velünk. Ugyanis szokták mondani, hogy a hóhelyet is akasztják. Köszönöm szépen. Foglalj helyet. Ez azt jelenti, hogy nekem is kell egy produkciót játszani.
Nagyon szépen köszönöm a tapsot. Azért nekem is gyakorolni kéne, úgy érzem, hogy voltak kis buktatók, de hát ez most így sikerült, és az élőnek a varázsa az mindig valamilyen és az, hogy... Nagyon szuper, köszönjük szépen! Köszönjük szépen! Oké. Úgy gondoltam, hogy belefér, ha már ennyire magánemberként létrehoztam ezt, működtetem és fenntartom. Természetesen a gyerekek díjából is próbálom finanszírozni ennek a történetnek a működését. Úgy döntöttem, hogy mert a gyerekeknek nem árultam el, hogy készítek mindenkinek egy bizonyító oklevelet, ami arról szól, hogy itt a mai napon mindenki előtt szerepeltek. Tehát igazán magasabb szintűnek érzem, mintha az iskolában egyfajta, hogy is mondjam, dolgozatot írnánk. Úgyhogy szeretnék mindenkinek átadni a mai nappal kapcsolatban egy bizonyító oklevelet, amiről egy picit talán beleolvasok. Az első. Tehát bizonyító oklevél Tamás Luca, dobolástechnika oktatóműhely magántanulójának, aki a Kalocsai dobolástechnika oktatómű blablabla, van egy kis szöveg. A végét olvasom föl, amelyből tehát a zenei stílusok rockballada és felsorolás után, amelyből 2024. augusztus 4-én Szeridítónál rendezett második dobostábor és családi nap alkalmából élő nyilvános előadásról bizonyította magas szintű zene és dobolástechnikai tudását. Tehát bízom benne, hogy ez mindenhol fölkerül a falra, bízom benne, hogy annyira mutatós és lényegre törő, hogy mindenki emlékezni fog arra, hogy ez itt megtörtént, mások szeme láttára is. Valóban egy sikeres, nagyon jó előadást tartottunk. Úgyhogy Luca, légy szíves, gyere ki, és gratulálok neked. Fogad sok szeretettel. A következő bizonyító oklevél Kárász Noelé, gyere, légy szíves, te is kapsz. És akkor következik a Csaba Levente, aki hasonlóképp egy bizonyító oklevelet kap a mai szerepléséről. Következő bizonyító oklevél Hévízi Tamarának szól. Gratulálok, Attila!
És akkor megyünk szépen sorba. A következő bizonyító oklevél László Botondér. Igen, és akkor a következő bizonyító oklevél Vörös Rékáé, mert hogy eljött és bátor volt. A következő bizonyító oklevél Sipicki Zsaláné. A következő bizonyító oklevél Mácsai Móri. Gyere, légy szíves. És akkor ennyi lett volna mai napunk. Köszönöm, hogy eljöttetek, meghallgattatok bennünket. Bízom benne, hogy mindenkinek kellemes délutánt és délelőttöt szereztünk. Ha van kedvetek még maradni, akkor szívesen látunk egy kis állófogadás beszélgetésbe. Ha vannak kérések, nagyon szívesen válaszolok. Hogyha még szeretnétek hallani esetleg zenéket, akkor itt még lehet folytatni egy kicsit. De egyébként meg nagyon szépen köszönöm mindenkinek, ennyi lett volna a mai műsorunk.